Nem tök vicces, hogy amióta egyre jobb és jobb minőségű kamerák kezdenek egyre több és több ember kezébe kerülni, ráadásul ezek jó része folyamatosan megy élőben, valahogy mégsem sikerül lencse végre kapni az UFO-kat? Vagy a Sasquatchot? Vagy egy csomó más dolgot, amiről mindenki meg volt győződve, hogy majd ha jobb kamerák mennek folyamatosan, akkor látni fogjuk? Ez mondjuk nem jelenti azt, hogy ne sikerülne parapillanatokat elkapni élőadásban, természeti katasztrófákat, autós üldözéseket és még néhány olyan esetet is, amik tényleg kísértetnek tűnnek. Már korábban válogattam nektek egy ilyen csokor parapillanatot, most az Unibet támogatásával érkezik is ennek a folytatása. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! Nézzük is akkor NZST streamjét, aki épp csak úgy sétált Los Angelesben, épp csak fellőtte a streamet, amikor egy zebrán átkelve szirénázást hallott. Nem is értette, mi történik, míg nem egyszer csak észrevette, hogy ezek a rendőrök felé jönnek, és ráadásul valakit üldöznek is. There's a police chase! He's got a flat tire! Oh! Shit! Igen, egy fullos autós rendőrüldözés sikerült élőadásban elkapnia, ráadásul azért említsük már meg, hogy mennyire tökéletesen elkapta. A kameraképe tiszta, minden jól látszik, abszolút gyönyörűen megjelölte az ujjával az érkező autót, a rendőröket, és követte az autót a kamerával, hogy jól lássuk az egészet, az ütközéssel, mindennel. A stream további részéből látszik, hogy szerencsére a vétlen szürke autóból amúgy mindenki kiszállt a saját lábán, nem sérült meg túlságosan senki, már nyilván a kocsikat leszámítva. Akit üldöztek, pedig úgy tűnik cipő nélkül vezette ezt az autót, szóval valószínűleg valami rajtaütésből menekülhetett sietősen. Minden esetre tényleg azért elég durva, és Nest is megjegyzi, hogy ez simán egy livestream fél top klip lesz, és bizony így is lett. Az egész rendőrüldözés közvetítés amúgy is elég népszerű Twitchen, amikor az menni szokott, de hogy valaki szimplán az utcán sétálva kapjon el egy ilyet, ráadásul az üldözés végét, az nem mindennapi. Maradjunk még egy kicsit az autós pillanatoknál. Akinek van jogsia és szokott országutakon vezetni, annak biztos ismerős az élmény, amikor vezetsz a hegyekben, szerpentinek vannak, és azért önmagában is egy kicsit olyan ijesztő az egész. Kanyargós, szűk út, egy-egy sáv mind a két oldalnak. Na hát ebben a helyzetben találta magát Zoe Q is, amikor épp Boszniában vezetett. Bosznia, Balkán vezetési morál, azt hiszem már kezdhetitek sejteni, hogy mi is történt, ami parapillanat. A legviccesebb amúgy az, hogy pont magát a pillanatot nem is látjuk, hiszen az akadás a videóban az nem a ti eszközötökben van, nem is az enyémben, hanem magában a streamben pont ott volt egy kis megakadás. Szóval igen, szerencsésen megúszta, de azért látszik, hogy ez tényleg csak centiken vagy másodperceken múlott. Zoe Q mondja is, hogy konkrétan lepergett a szem előtt az élete, ahogy ez a helyzet hirtelen vele szembe jött. És amúgy elemezzük már egy kicsit kressz szempontból is. Ugye nyilvánvalóan látszik, hogy záróvonal van ott, ahol épp történt az eset, viszont ahogy halad tovább, látjuk, hogy a szembeforgalomnak nem sokkal előtte volt egy rövid szaggatott vonal, és ha végigkövetjük, ez rohadt rövid szaggatott vonal. Ilyen rövid szakaszra minek feloldani az előzési korlátozást? Miért nem hagyják meg végig záróvonalnak, akkor az ilyen őrültek inkább nem is próbálkoznának? Majd oké, az igazán őrülteket nyilván nem tartja vissza a záróvonal, de eléggé olyannak tűnik ez a szakasz, ami kifejezetten csalogatja az ilyen eseteket. Menjünk rá a szellemekre is, mert tudom, hogy sokan szeretitek ezt a témát. Ezt a következő klipet amúgy épp a Discord szerveren küldte Rotvan Fox, kifejezetten ebbe a sorozatba ajánlva. A helyszín egy profi amerikai focis NFL kibeszélő podcastja, ahol mindenféle haverjaival beszéli át az amerikai focis eseményeket. Mindegy, hogy mi a téma, az igazából lényegtelen is. A lényeg, hogy mindenki otthonról videókolman száll be a podcastba. Épp csak elindult a 2023. május 16-ai adás, amikor az egyik barátjánál, Chrisnél furcsa dolgok történtek. I say you just build off of those people. Was that a ghost? I just personally... Oh, yo, Junebug, chill out. Yo, that wasn't even a person. Junebug, chill out. I ain't got time for this. Yo, did we catch a ghost on stream? Na most, a következő jó néhány percet rászentelik, hogy kiderítsék, miféle szellem mehetett át Chris mögött a képen, és a YouTube-ra feltöltött videó alatt is rengetegen taglalgatják, hogy igen, ez egy elég valószínű szellemfelvétel, és szinte biztos, hogy valami túlvilági jelenést láthatunk, és ez egy nagyon meggyőző, igazi videós bizonyíték a szellemekre. Mire alapozunk? Egy fekete alak elsőn a háttérben, a csávó pedig nyugtatja a haverjait, hogy egyedül van. Bro, nézzük már meg, hogy néz ki kb. Egy perccel később, amikor Chris maga feláll, hogy lekapcsolja a villanyt. Pontosan ugyanígy néz ki Chris is, ahogy oda sétál, egyetlen nagyon egyszerű okból fakadóan. A kamera valami olcsó laptop kamerája lehet, és nem tudja rendesen kezelni a sötétséget. Lázasan dolgozik, hogy kiolvassa az adatokat, hogy mit lát, de nem lát valami jól, és kb. Érzékelő, hogy a sötétben történik valami, de kicsit megkésve, úgyhogy egy ilyen mosódott sötét árnyékként látszik az egész. De a másik, amikor először elsétál a szellem, akkor Chris odanéz, ahova ez az állítólagos szellem sétált. Utána pedig, amikor a másik podcastás felhívja a figyelmet, ő csitítja, hogy hagyjad már, ne hívd már rá fel a figyelmet, egyedül vagyok.
Mi a valószínűbb, hogy egy 1000%-os bizonyítékot látunk egy túlvilági szellem jelenlétére Chris D házában, vagy hogy szimplán hazudott arra, hogy egyedül van, és valaki elsétált mögötte, de nem akart elmondani, hogy valaki van nála, és hogy konkrétan kicsoda. Ginny T IRL streamerként járja a világot, és többnyire bemutat mindenféle érdekes és különleges kultúrákat, de néha olyan parahelyzeteket is be tud mutatni, amik egyes országokban élők számára majdnem mindennapos esemény, de itthonról elég parának tűnik. A helyszín Nepál, ahol épp egy házban ülve csak úgy chillelnek, amikor az utcáról először csak fények jönnek, aztán egy nagy pukkanás. Elsült egy transformátor. A helyi hírek és kommentelők alapján elég jól kirajzolódik a kép, hogy amúgy ez a helyzet A. gyakoribb, mint amilyennek gondoljuk, és B. sokkal veszélyesebb is lehet, mint amit itt látunk. A nepáli villamos hálózat ugyanis eléggé alulfejlett a világ más országaihoz képest, és olyan rendszereket használ, amik egyfelől az időjárás hatására is sokkal könnyebben besülnek, a szabadon maradt vezetékek miatt, másfelől pedig a túlterhelést is nehezen bírják. Sajnos ez van, hogyha az áramhálózatra még nem érkezett el a fejlődés, de a használatban lévő okos eszközök meg simán leszívják már a nagyobb árammennyiséget. A transformátorok ráadásul ugye általában olajfürdőben ülnek a hő és áramszigetelés miatt, ezért sajnos, ha egy ilyen biztosíték besül és történik egy ilyen robbanás, az azon túl, hogy áramkimaradást okoz, elég komoly tüzeket is tud okozni. Itt szerencsére most nem volt ilyen, de azért egy kicsit közelültek hozzá, és majdnem nagyobb lett a baj. Két olyan autós pillanat volt már, ahol igazából egyikben sem a streamer volt a hibás, hanem mások szabálytalankodásából történtek, de hozzunk akkor elő egy olyan híres esetet is, ahol bizony maga a streamer volt elképesztően felelőtlen. Adott Siniuk, egy lengyel streamer, aki épp az autójában vezetve streamet. Önmagában ez a vezetés plusz streamelés kérdése is szerintem elég kicsit fura dolog, hiszen ha egyedül ülsz és vezetés közben próbálod a chatet is olvasni, az hát mindenképpen elvonja a figyelmedet annyira a vezetéstől, ami egész egyszerűen nem fér bele a biztonságos közlekedésbe. Erre ékes példát mutatott Siniuk, aki konkrétan telefon a kezében és lefele nézve olvasta a chatet, miközben vezetett. A klippet nem is feltétlenül akarom a hanggal bejátszani, mert amúgy elég felkavaró, úgyhogy inkább csak elmesélem, mi történik. Tehát Siniuk vezeti az autót és meg is jegyzi, hogy na hát milyen sok kutya van itt. Aztán megint lenéz, és egyszer csak valamin huppan egyet az autó, a háttérből pedig vonyító, szenvedő hangok hallatszanak. Siniuk megáll és körülnéz, hogy mit csinált, aztán visszaszáll az autóba és tovább megy, mondván nem kéne kínhagyni a kutyákat. Nyilván bannolták a Twitchről, egy rendes permabannal, aztán az internet haragja miatt azóta minden más accountját is törölte, de Instagramon még próbált mentegetőzni, hogy tényleg csak baleset volt, nem vette észre a kutyát. Mondjuk ezt abszolút elhiszem, hiszen látszik a videón, hogy lefele nézel a telefonodra. Egyes infók szerint rendőrségi ügy is lett belőle, a lány utolsó Insta posztjai szerint viszont felvette a kapcsolatot a tulajjal, és gyorsan állatorvoshoz került a kutyus, és teljesen felépült. Hogy mi az igazság, nehéz kideríteni, mert mondom, minden nyomot törött magáról, de lényeg a lényeg, ne streamelj vezetés közben, ha egyedül vagy. A következő azt hiszem egy olyan klip, amit megint erősen cenzuráznunk kell, és virágnyelven elmesélni, hogy mi is történt, de őszintén elég parab, hogy egy streamer annyira el volt már szállva a valóságtól, hogy azt hitte, hogy ez így belefér a platformba. Tehát adott Konger 42, aki Age of Empires 2-t tolt, és bizony megértem, hogy ez a játék egy kicsit lassú. Tehát, hogy úgy kicsit sokat kell várni, és hogy egyesek számára unalmas lehet, és szükségük van valamire, hogy egy kicsit felpörgessék. Konger 42 azt a verziót választotta, hogy 2 map között felemel egy tányért, amire fogalmazok úgy, hogy kiszort egy kis lisztet, és egy feltekert papírdarabbal lefújta a tányérról, hogyha értitek, mire gondolok. De hogy amúgy tényleg csak szimplán, ha csak nem emelte volna be a kamera képébe, hanem kamerán kívül csinálta volna, a kutyának fel nem tűnt volna, hogy mi történik, de ő így annyira lazán leszarta az egészet, hogy simán benyomta a kameraképbe, mint ez így a világ legtermészetesebb dolga lenne. Hát mondanom sem kell, hogy bannolva is lett mindenhonnan elég gyorsan, egyszerre szerintem igen, para egy kicsit, hogy ez történik, de közben igazából amúgy rohadt vicces. Vannak olyan para pillanatok, amiknél para, hogy lehet valaki ennyire idióta, szinte mindenki, aki ebben a sztoriban részt vett. Kifejezetten örülök, hogyha a videónézői nem ismerik Aiden Rost, akit ugye már a múltkor bemutattam, hiszen ő volt az, aki Andrew Tate nagy barátja és totális gyökérségével sikerült Andrew Tate újabb letartóztatását garantálnia. Nos, millió és egy okot lehetne felhozni a streamjeiről, amivel igazolja nem csak azt, hogy ő maga mennyire idióta, hanem mennyire kifejezetten káros az, amit a streamjein csinál, ebből hozunk most ide egyet. Rendszeresen visszatérő elem a streamjein, hogy random nézőit mindenféle őrültségekre buzdítja, cserébe pedig pénzt ad nekik. Konkrétan tudod, mikor a szegényeket megtáncoltatod kb. Csak ezt több tízezren nézik, és valamiért engem győzködnek a kommentekben, hogy ez képvisel értéket. Az egyik ilyen alkalommal 4 brokkolihajú srácot győzött meg arról, hogy vezessék be az autójukat egy tóba.
Igen, jó hallottad. És persze nem beszélnénk erről az egészről, hogyha nem csinálták volna meg. Bizony az autó begurult a tóba, és Aiden még hozzátette, amikor már benn volt a vízben az autó, hogy csak akkor fog fizetni, hogyha látja a vontató autót, ami kihúzza. Ám mielőtt még ez megtörténhetett volna, felbukkantak a rendőrök. Nyilván az első kérdésük az volt, hogy ült-e valaki az autóban. Szerencsére erre nemleges választ adtak a srácok. De ugye, tehát azt értjük, hogy ez így akkor is elég súlyos téma. A szemetelésnek egy elég komoly verziója, hiszen egy jármű tele van olyan folyadékokkal, amik a vízi élőlények számára elég durván mérgezőek. Szóval igen, szerencsére a rendőrök gyorsan intézkedtek, de Aiden Ross a Kicken streamel, ahol nincsenek szabályok, szóval még mindig tolja, és talán ez a legparább az egészben. Az egyik legparább dolog az elmúlt kb. Évtizedből vagy 2 évtizedből, hogy szinte minden évben egyre több alkalommal történnek olyan dolgok az időjárásban, amik előtte még nem. Senki sem tudja miért vagy hogyan, teljesen váratlanul és felkészületlenül ért minket, és gyakorlatilag semmit sem lehet tenni ellene. Váratlanul egyre nagyobbak a szélsőségek az időjárásban, egyre durvább viharok vannak, a jégolvadás miatt egyre jobban borul fel az óceánok sótartalma, emiatt a megszokott áramlatok egyre jobban romlanak el, emiatt még egyre durvábbak és kiszámíthatatlanok lesznek az óceán felől érkező viharok, közben növekszik a hőmérséklet, és fogalmunk sincs miért. De mindegy, ezen nem kell aggódnunk, mert a Twitch-en legalább ez nem jön szembe. My kitchen is so if you want to keep hanging out, I can keep playing videos, but this is probably going to take me a minute. Because the problem is the water keeps coming in. So we're trying to vacuum everything up, but this vacuum is also not working that great. Caroline Quanék Kaliforniában laknak, ahova tavaly nyáron megérkezett a Hillary hurrikán, ami ugye eleve olyan, hogy amióta 1949 óta rendesen követik a hurrikánokat, egyetlen egyszer sem fordult elő, hogy a nyugati partra érkezett volna egy Afrikából érkező hurrikán. Ami ugye ehhez át kell szeljen Mexikót és utána északnak fordulni. De ez bizony ide érkezett, Kalifornia pedig egész egyszerűen nincs teljesen felkészülve ilyen esőzésekre. Caroline még simán elindította a szokásos vasárnap esti streamjét, de aztán folyamatosan eltűnedezett a képből, hogy valami mással foglalkozzon. Egyszer csak csuromvízesen érkezett vissza, hogy tájékoztasson mindenkit arról, hogy sajnos a konyha totál elázott, és most próbálják menteni a menthetőt. A streamet még felhagyta, mert a szobájában még működött minden, ám később ide visszajött, és mondta, hogy ki kell húznom mindent, mert a hálószobája is elázott. Március 11-én a youtuber Rusty Cage egy nagyon furcsa livestreamet indított. Egy hatalmas nyaktiló előtt ülve beszélgetett a nézőivel, és látszólag a cél az volt, hogy egy hatalmas görögdínyét fog majd belerakni és kettévágni. A stream egy pontján el is indul, hogy ezt megtegye, a kamerát elforgatja, utána pedig csak a nyaktiló szokásos hangjai hallhatók. Utána pedig semmi aktivitás a streamen, csak egy fél órán keresztül nézzük ugyanazt a képet. Na most nyilván a YouTube Drama Alert nagyon gyorsan ráugrott a témára, és felmerült, hogy lehetséges, hogy valami baleset történt, vagy valami szándékos akciót livestreamelt Rusty Cage, és azonnal jöttek a tweetek, akik ki akarták írni a rendőröket, hogy ránézzenek. Egy ponton még konkrétan le is doxolták a floridai lakcímét, hogy mindenki irányítsa ide a rendőröket. Ha viszont alaposabban megnézzük, Rusty Cage az elmúlt több mint egy évet azzal töltötte a csatornáján, hogy ezt a szerkezetet építette, ami egy limonádi árustand. A fő célja, ha a YouTube kérdezni, az az, hogy ezeket a citromokat félbevágja, és finom limonádét lehessen csinálni belőle. Valójában pedig ez az egész sorozat sokkal több, mint egy sima építkezős DIY projekt dokumentációja. Rusty egy komplex videóesszé sorozatot csinált, amiben egyfelől a saját magányával és sikertelenségével kapcsolatos szorongását dolgozza fel, ugyanakkor pedig a társadalom jelenlegi kríziseivel foglalkozik, azokkal a dolgokkal a világban, amik szorongásokat okoznak számára. Most ennek a videónak kapcsán végignéztem ezt a 6 részes sorozatot, és tényleg nagyon ajánlom. Szerintem az egyik legjobb videósorozat, amit a platformon valaha láttam, de sajnos nyilván a témája miatt nem igazán jutott el sokakhoz, mert a YouTube jelentősen blokkolta az elérését. Lényeg, az egész videósorozat és a livestream is olyan, mintha egy kicsit szimbolikus lenne, mert a legelső pillanattól kezdve egyértelműen elhangzik, a videósorozat során sem fiktív, sem valós személyeknek nem esik bántódása. És ez bizony így is van. Rusty továbbra is él és virul, jól van, talán sokkal inkább az űrületbe kergetett YouTube personájával akart végezni, hogy egy másik projektbe vágjon. Minden esetre abszolút para volt ez a pillanat élőben, hiszen egy amúgy is horror elemekkel átitatott videósorozat elég parán összeállított livestream befejezése, és ott, akkor, abban a pillanatban az élő közönség még akár el is hihette, hogy az történik, amitől mindenki tartott.
De első helyre tényleg egy vérfagyasztó pillanatot akarok idehozni élő adásból, ami pont azért végződött jól, mert épp élőben közvetítettek mindent. Tehát adott Sajideen és Sunsfan TV, ők egy streamer páros, akik mind a ketten profi-félprofi szinten esportoltak. Sajideen Dota 2-ben, Sunsfan CS:GO-ban. Sajideen épp Dota 2-t streamelt egyik este, amikor fura hangot hallott és felállt a gép elől, azt gondolta, hogy a macskáik levertek valamit a másik szobában. Percekkel később azonban kiderült, hogy ennél sokkal komolyabb a helyzet. A kis facecam képén is látszott, hogy egy fekete maszkos betörő jön be a képbe, nyilván inkább csak így homályosítva mutatom, hiszen fegyver van a kezében. Kisvártatva egy második alak is felbukkant és feltúrták a házat. Közben nyilván a nézők elkezdtek lázasan keresni valakit, aki tudja a címüket és rájuk tudja hívni a rendőrséget. Az egész sztori nem tartott tovább 10 percnél, és szerencsére a rendőrök zavarták meg a betörőket, akik elmenekültek, később egyiküket sikeresen el is fogták. Mint kiderült, azért próbáltak meg fényes nappal betörni a két streamer házába, mert eltévesztették a címet. A két betörő egy díleren akart rajta ütni, arra számítva, hogy kábítószereket és fegyvereket találnak majd, de ehelyett csak két streamert találtak. Szerencsére Sajideen és Sunsfan megúszták bármiféle sérülés nélkül, a betörők még értékeket sem tudtak nagyon elvinni, mert a rendőrök hamarabb kiértek. Tipikus példája ez az eset, mondom, annak, amikor kifejezetten jól jött az, hogy épp élőben voltak, hiszen csak emiatt sikerült olyan hamar kihívni hozzájuk a rendőröket. A 911 operátor meg is döbbent, hogy konkrétan Európából érkeznek emberek infóval arról, hogy mi történik az ő kis városukban. Mi volt a legparább dolog, amit ti láttatok élőben? Esetleg van még ilyen klippetek, amit látnátok egy folytatásban? Írjátok meg kommentben, vagy küldjetek el a linket a Discord szerveren a videókba, klippek csatornára, linket találtuk a leírásban. És persze az én streamjeimen is bármikor előfordulhat valami para esemény, szóval gyertek oda is, Discordon szólni szoktam előre is a menetrendről, meg arról is, amikor kezdünk. Mint mindig most is sokat segít, hogyha lájkoltok, kommenteltek, feliratkoztok, követtek Instán, Threads-en, TikTokon, mindenféle helyeken, várlak titeket legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.